Sziasztok, itt Anonim Pokéhan, és az első Pokémonos csomagoló videót szeretném megosztani nektek. Nézzétek el nekem azt, hogy sem profi Pokémonos nem vagyok. Nézzétek el nekem azt, hogy sem profi videószerkesztő nem vagyok. Simán csak az élvezet kedvéért. Csak azért készítettem ezt a videót, mert nem olyan régen elkezdtem Pokémon kártyákkal foglalkozni, és úgy gondolom, hogy mindenki számára, főleg a kezdő kollégák számára hasznos információkat fogok megosztani a jövőben. És remélem, hogy izgalmasabbnál izgalmasabb és jobbnál jobb videóval jövök a következőkben is. Szóval nézzük! Szóval a Scarlet and Violet 151-es japán nyelvű csomagja az, amit most nyitunk. Na mindegy. Igen, hát ezt ilyen olyan szépen felölthetni. Mit nyert ezt? Elrontottam. Na hát, ettől jobban kell vigyázni nyilván mindenre. Tervezek majd olyan videót is csinálni, ahol konkrétan megmérjük a csomagokat, és ténylegesen meglátjuk azt, hogy vajon a méréska alapján nyitott csomagok azok valóban előnyt élveznek-e, de most még ezt azért ennyire nem erőltetem, nem csinálom, úgyhogy nézzük is a bontásokat, ezt beteszem a két csomag. Nem ismerem, megmondom őszintén a figurákat, főleg nem japánul, úgyhogy ide is teszem azt a csávat. Szóval ide is teszem maga mellé a kis monitorra, hogy mi az, amit látunk. Hát megmondom őszintén, hogy leginkább fogalmam sincs jelen pillanatban. Egy-kettővel már úgy barátkozott az ember, de nekem ez még azért messze van attól, amit ismerek. Tehát van, de jól lenne japánul tudni, hogy a szám alapján a 37-es, nem fogom mindegyiket így fel, sajnos ezt hirtelen, ilyen már van is egy nekem, ez a Vulpix nevű is valami, nyilván ti jobban tudjátok. Én annyira kezdő vagyok, hogy tényleg nézzétek el nekem, igazából azt próbáljátok érezni, hogy lelkes vagyok, azt próbáljátok ebből meglátni, hogy lelkes gyűjtő vagyok. Nyilván egy kicsit a befektetés is érdekel a témában, és így kezdőnként nulláról kezdve kíváncsi vagyok én is, hogy hova lehet ezzel felfejlődni. Na de nézzük tovább akkor. Wow, van egy nekem nagyon tetsző dolog, ezt megmondom őszintén, hogy fogalmam sincs, hogy micsoda, de mindjárt megnézzük. Ez egy AR jelzésű, ez valami ritka, ságnak minősülő dolog. Azt mondja, hogy a 166-os kártya az a Bulbasaur. Ennek tulajdonképpen az értéke a Card Market-en olyan 9,70 eurót ír. Ez is egy nagyon érdekes volt, ezt az elején nem mondtam ezt a kérdést, ezt a minősítési kategóriát. Mit érdemes nézni a kártyán? Mindent néznek, éleket, sarkokat, és a centralizációt elől, hátul, és nyilván a mindenféle felületi eltérést és minőségbeli különbséget. Ezért nagyon, de nagyon javaslom, hogy vigyázzunk ezekre a kártyákra, akik ilyen szemmel nézik. Szerintem ez egyébként egy nagyon menő kis kártya. Abban viszont nem vagyok biztos, hogy ezek a holokártyák jelen pillanatban mi értéket képviselnek. A régebbi csomagokban igazság szerint értéket láttam, hogy képviselnek ezek. És ezt tudjátok, de megnézem, 142-esnek mondja, Aerodactyl-nak nevezett valami, és igazából, hát igen, szóval ilyen 0,05 eurót
kóstál ennek az ára. Valószínűleg, hogy nem várható különösebben nagy érték növekedés. Ezért félreteszem, mert lehet, hogy más szettet is építünk ebből. Néha a videó minősége lehet, hogy változik, ezt most tényleg csak ilyen gyors kamerával itt próbáltam összeszedni, vagy beállítani, ettől tervezek jobbat is, csak a régi rendszert az egész egyszerűen nem használta. Ha is szokták csinálni, a profik azt mondja, hogy leszámolnak itt a szemületlen kettőt, előre teszek, és akkor minden menőbbnek tűnök. Igen, ilyenem már biztos, hogy van, ilyen nyalókám is van. Ez nem tudom mi, de ez néz ki. Azt viszont elfelejtettem mondani, hogy ugye a japánokban van ezek a Master Ball és a Ball holós kártyák, amik értéke egy picit magasabb, ezeket külön is fogom gyűjteni. Ez a 0.16-os kártya. Minden japán kártyadobozban, booster boxban egy biztosan nagy értékű lap van, ez ugye az angolokra nem igaz, és egy fontos szempont. Az angol booster boxokban ez egyáltalán nem biztos, nagyobb a rizikó, de egyébként a japánok ilyen szempontból jobbak is, kicsit változékonyabbak az áruk, azt is mondták a piacon, de egészen biztosan, ha jól tervezünk, akkor ezeknek az ára növekedhet. 145-ös közben azt keresem, hogyha találnám. Na most ezt ilyen pont nekem ilyen nincsen, de most már akkor ki is pipálom. És hát nem sokat ér, 0,89 eurónak hirdeti, de szép. Értség kívül, hogy szép kis kártya. Na nézzük következő. Igen, ezt nem tudom, micsoda, ezeket már mind át kell nézni. Hopp, ez ilyen volt. Oha. Na, ezt tudom, hogy ez nagyon menő kártya, ezt fel is csomoljuk. Jelen már van egy, ezt szépen eltesszük. Ez, amit már így felismertem, az nagyon menő, na most azt nem tudom, hogy ez milyen, nekem nagyon tetszik ez is. Meg is nézem, 100 full art, ugye? Úgy hívják ezt hivatalosan. Meg is nézem, hogy a 181-es az hol helyezkedik el itt a valamit. A New X az itt van. A 181-es, 181, a Snorlax, nagyon cuki. 6 euró card marketon. Szóval, hogy ez Art Rare kártya. Ilyen fogalmak vannak. Azt is észrevettem egyébként, így kezdő kollégáknak mondom, hogy egyes csomagoknál eltér a jelölés, és ez a Rarity-nek a értékbecslése, vagy szóval ez a jelölése, ezeket érdemes utána nézni, jeleket, mindenféléket lehet látni, betűket. Az artoknak is más a jele, exeknek is. Szóval, hogy így érdemes ezt megnézni, és úgy tisztában lenni, sokkal hamarabb álljon az ember, mint most például én. De egyébként hatalmas fan, tehát hogy így kezdem érteni, hogy miért, mi is ennek a pokémonozás és kártyagyűjtésnek a jelentősége. Ugye jelentés, vagy nem is jelentősége, hanem hogy miért jó ez. Azt tudom, hogy ilyet is nagyon kéne keressek. Most mondjuk egy, igen, szóval igen, azt nem jó, nincsen bele, ezt nézzük. Hopp, itt van egy ilyen reverse hollow, azt hiszem, és valami hollow, hogy ezt nem tudom, hogy az-e, mondjuk rare-nek számít, úgyhogy majd ezt lehet, hogy meg is nézem, azt mondom, 0,43. Bocsa, húzom az időt, valószínűleg ti sokkal jobban tudjátok, de igazság szerint ugye a pár csomagot még így eljátszunk itt vele, és akkor utána szépen majd magamnak nyilván megnézem, el lehet vele bíbelődni, lehet rangsorolni, szóval jó buli megnézni, hogy érdemes rögtön betenni mindenféle védőbe, és vannak keményebb védők,
és nyilván azzal a kártyának a minőségét, egyben az értékét is meg tudjuk őrizni. Még ezt megnézem, és utána ígérem, nem húzogatom itt az időt, ezzel, hogy én nézegetem, ezzel jól el lehet tenni. Ez egy rare kártya, nyilván nem sokat ér, nem baj az. Ez az, amit így az ember valószínűleg egy idő után kapásból tud, és akkor egy kicsit most gyorsítsunk. Igen, ez nem tudom, igen, ez nem master, vagy csak sima boldos kártya, ezt mindjárt meg, ez pedig egy ilyesmi. Ezt el is tesszük. Ugye a szettek azok, ha sikerül kigyűjtésre kerülni, akkor többet érnek, mint az egyes, vagy növelődik valamivel az érték egy teljes szettnek, hogyha az tényleg önminőségű van. Láttam olyat is, kedveltebb csomagoknál, hogy mindegyiket begrade-eltették, és úgy is még nagyobb az érték egy teljes szettnek. Gyűjtők körében ez valószínűleg, hogy keresettebb, van még ilyen nem sincs. Igen, ez is csak egy bolt. Igen. Hát. Valamivel ezeknek a Pokémonos labdásoknak a értéke hát nagyobb, de meg kell nézni, megmondom őszintén, hogy melyek azok, illetve hogy ténylegesen melyek azok. Amelyiknek nagyobb fogalmam sincs, ráadásul ugye a japán alapján a nevét se tudom. Ez valami duck, azt tudom. Psyduck, igen, ez a Psyduck. Jó, igen. Jó, ez sem a Masterban. Egész jól néz ki, ez egy kicsit talán a centralizáció az elcsúszott. Ezt ilyen mérővel meg lehet mérni, javasolják is. Külön tanulmányra íródott, vagy szóval vannak így a neten, profik is segítenek ebbe, YouTube-on, bárhol, hogy mi az a kártya, amit beküldjünk egyáltalán gradingelni, mert nyilván a költségét tekintve az nem feltétlenül éri meg mindegyiket, de talán érdemes némelyiket, és szóval érdemes némelyiket, és bizony ehhez szükséges tudni azt, hogy mit kell nézni, és érdemes is beszerezni ilyen eszközöket. Ez még megoszlik a figyelme, az egy dadolászat, mert ugye úgy beszélek most valamiről, hogy igazából én is zöldfülűként csak a általam eddig begyűjtött információkat próbálom megosztani, tök őszintén, mert hogy úgy gondolom, hogy már csak így a gyűjtőszenvedéllyel rendelkező kollégák ezt így tudják használni, de így nehéz ide is figyelni, meg oda is, meg aztán rácsodálkozok kártyákra, ez Mr. Nime, valami ilyesmi ennek a neve. És nyilván úgy kicsit így hebegek, habogok, de nézzétek el nekem. És akkor lassan ezzel a csomaggal úgymond itt kész is vagyunk. Vagy így csinálják a profil, de nyilván ők tudják, hogy kell valóra tenni a kártyákat. Igen, nagyon érdekes kérdés. Ez megint nagyon jó. Nagyon érdekes kérdés, hogy ez a méregetéses történet. Ezt akarok majd egyet csinálni, úgymond ilyen videót, mert szóval érdekes azt látni, hogy vajon tehát a régebbi csomagoknál, a ősi csomagoknál ez úgy tűnik, hogy egyébként igaz. Nagyon sok videó készült arról is, hogy az újabb csomagok esetében
De picit én nem vagyok meggyőző, szerintem más a festékgyártási technológia, más az anyaghasználat, ki fogom próbálni mindenképpen. De egyelőre még azért ott nem tartok. Ezt mindenképpen be fogjuk venni, a többit az gyakorlatilag. Nem, ezeket csak azért teszem külön, mert hogy a kis szett összeállításához lehet fontos. Még ez sem a Masterból, legalábbis úgy rémlik, még azt nem találtam meg. És kettő, és négyes a Masterból. Szóval lehet, hogy ti láttok közben esetleg egy valami értékesebbnek minősülő kártyát, amire én itt annyira nem reagálok rá, ez azért van, mert nem értek hozzá. Ami hát nem meglepő, hiszen egy ahogy mondtam, kezdtem el, és élvezem is, ha őszinte akarok lenni. Még sem Masterból, viszont ez mind a kettőt szépen becsomagoljuk védőbe, nagyon fontos. Hogyha, na kíváncsi vagyok most, hogy még lesz a Masterból most, nagyon őszintén. Ez a 009, és ez megnézem mi ez. Azt mondja, ez a Blastoise. Hát tényleg, azt tudom, hogy ez menő. Kártyának számít a legtöbb pakban, csomagban, vagy boxban. Mondjuk itt a Card Marketon ez 2 eurót kóstál, de nagyon kis hideg hatású, szép kis kártya, úgy hiszem. Na, van még egy pár csomag ebből a boxból. És ez sem az. Ez sem Masterból. Már erre még nem emlékszem, hogy lenne. Nekem. Ez a második boxom, úgyhogy nem várható, hogy a teljes szett összeáll. És hát igazából ez egy jó kérdés. Kíváncsi leszek, mennyinél fog összeállni a teljes szett. Nem feltétlenül hiszem, hogy 2-ből, de majd meglátjuk. Igen, ez sem Masterból, ez mondjuk még. Na, valószínűleg ezek értéktelenek, arra már rájöttem, vagy legalábbis jelen pillanatban. De ez is Pony, valami olyasmi nevű, hogy Pony. Pikachu, talán ide, ezt mondjuk, és wow! Ezt egyszer, és kétszer. Ez cuki, ez nem tudom micsoda, de cuki. 151. Newex. Igen, hát 1,95 a Card Marketer. Kis tetszetős. Jó. De utána az ember elveszik ám a kártyát. Kicsit mondjuk félek, hogy az IBN, amit rendeltem, az fake lesz. Ettől félek. Meg, hogy light.
tömegkategóriás lesz, és abban semmi holós kártya nem lesz. Úgy pedig az értékét nem fogja visszahozni. Azt úgy már megnézegettem, de várjuk ki a végét, ez érdekes tapasztalat lesz. Igen. Van egy furcsa érzés az ember, amikor egyébként japán kárt is mögötti. Nyilván tudjuk, hogy az őshazája Pokémonnak, van ismeretünk az érték tartóságáról, hogy változik, más feeling egy ilyen doboz kinyitni. Olyan jó. Igen. Na, hát ez még mindig nem az. Ez még mindig jó Masterból, vagy csak én nem vettem, nem tudom. Minden esetre. Az utolsó előtti csomag. És még ez sem a Masterból. Ez sem a Masterból. Át mentünk volna rajta. Hát megmondom őszintén. Nekem nem rémlik. Tehát ez nem. Más a is Pokémon labdának a jelenése. Ez sem. Egyáltalán nem. Akkor kíváncsi leszek, hogy akkor vajon ez lesz, ilyenben lesz. És itt van. És itt van egy másik is. Úgyhogy megvan a Masterból. Igen, ezt ígéri a japán nyelvű booster box, hogy egy értékes lap mindenféleképpen belekerül. Tehát azért látjuk, hogy vannak benne egyéb szép lapok, különböző értékben, és ki lehet fogni persze többet is. Az egy nagyon érdekes kérdés, hogy az értékét megadta. Ezt majd egy külön videóban ezt talán megosztom, vagy pedig amikor megszerkeztem ezt a videót, akkor odaírom pontosan az értékét, és meglátjuk így összehasonlításban, hogy valamelyik oldalra majd felteszem, hogy megérje, vagy hogy egyáltalán mennyi jött be ebből. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, ez volt a Scarlet and Violet 151-es japán nyelvű csomagnak a bontása. Hamarosan jelentkezek másik csomaggal. Sziasztok!